Dicsértessék, ha Jézus Krisztus! Engedjék meg, hogy bemutatkozzak, hiszen most kerültem ide szeptember 1-től Gyöngyösre, diakónusi gyakorlatra, és talán így illő, hogy a kedves testvérek és mindnyájan, akik látják és hallják ezt az adást, megismerjenek engem. Kubik Zsolt vagyok, 23 éves, és hát nem erről a vidékről származom. Körülbelül majd csak 200 kilométerre innen egy kis falucskából jövök, Hidvégardó, az a falucskának a neve, körülbelül olyan 500 lelkes, gyönyörű szép környezetben van, szinte paradicsomi az a táj, amelyben fekszik ez a kis falu, körülötte hegyek vannak, mellette a Bódva folyó folyik, úgyhogy tényleg egy nagyon szép hely, és nagyon csendes. Az emberek is nagyon kedvesek, nagyon befogadóak, és hát a családom is úgy szintén. Egy nagyon befogadó családom van, egy nagyon boldog családom, és ezért hálát adok a Jóistennek. És nagyon sok mindent tanulhattam tőlük, nem csak a szüleimtől, hanem a nagyszüleimtől és a dédnagyszülőmtől. Inkább tőlük örököltem a vallásosságot. Emlékszem, amikor kicsi voltam, együtt jártunk szentmisére. Fogtam a kezüket, amikor mentünk a szentmisére, és akkor is fogtam a kezüket, amikor éppen jöttünk haza. Nagyon megfogott a templomnak a légköre, nagyon megfogott a templomnak az illata, ahogy szokták mondani. És valahogy belehúzott a Jóisten. Nyilván én nem tudtam, hogy a Jóisten húz bele az ő világába, az ő csodálatos világába, de nekem annyi elég volt, hogy a családommal lehetek ott. Alsós koromban volt egy, én úgy hívom, hogy keresztény kamaszkor, amikor megvolt az első áldozás, a többiek, a barátaim úgy voltak vele, hogy hát megvolt a lepecsételni való, és már nem érdemes járni szentmisére, nincs miért, inkább focizzunk, játszunk. Én is nagyon szeretem a focit, még mind a mai napig szeretem játszani. És én is így voltam vele. Első áldozás után inkább a barátaimmal voltam, és játszottunk. Vasárnapról vasárnapra, amikor éppen szentmise volt. És ez tartott körülbelül 2-3 évig. Amíg nagyapám meg nem elégelte a helyzetet, ő egy nagyon karakán ember volt, egy karakán roma ember, és aztán elhúzott a templomba. Nyilván nem volt kellemes kisgyermekként ezt megélni, de úgy voltam vele, hogy ha nagyapám ott van, akkor nem történhet semmi probléma. És aztán onnantól kezdve, 5. osztálytól elkezdtem járni a szentmisékre. Rá egy évre elkezdtem minisrálni, és akkor egy nagyon jó, egy nagyon szerethető és egy példamutató plébánosom volt, akitől sok mindent tanultam. Juhász János atya, aki körülbelül vagy 3 évvel ezelőtt halt meg, az ő példája indított arra, és ő is roma ember volt, csak úgy, mint én és az egész családom, hogyha ő is lehet pap, ő is ott van az oltánál, hát akkor én miért ne lehetnék? És egyszer egy nap szentmise után hazamentem, és azt mondtam apának, anyának, hogy én pedig pap szeretnék lenni, és biztos az állításom is erről, nem kell vitatkozni. Persze úgy voltak vele, hogy majd kinövi, majd az a kis tűz elalszik, de hát nem aludt el. Az a kis tűz, ami meggyújt bennem, az tovább élt, sőt, egyre nagyobb és nagyobb lett. Egyházmegyei találkozókra jártam, hivatástisztázó lelki gyakorlatokra. Különböző közösségi alkalmakon vettem részt. És hát a hitemben egy jobban erősödtem. És egy jobban éreztem azt, hogy az Úristen valamire hív. És már pedig ez a papság. A papság és az ebben való szolgálat. Az embertársaimnak való szolgálata.
A gimnázium egy nagyon támogató közeg volt számomra. Edelénybe jártam, görögkatolikus gimnáziumba, és ott maga a tanári kar, az igazgatóság, az iskola lelkész nagyon támogató volt, és mindenben ott voltak mögöttem. Sőt, az osztálytársaim is, mindannyian. Pályaválasztás volt, 11. osztály. Úgy voltam vele, hogy a Jóistentől kérek egy konkrét jelet. Persze, tudtam én, hogy a Jóisten papnak hív, de hát a pályaválasztás rukjában úgy éreztem, hogy valami konkrétum kell. És hát kértem a Jóistent, hogy Uram, adjál egy jelet. És hát a Jóisten meghallgatta az én gyarló kérésemet, és egy álom formájában megmutatta nekem azt, hogy ne aggódjak, valóban ez az utam, hogy én pap legyek. Sőt, szolgáljon papként és az embertársaimat. Onnantól kezdve talán mondhatom azt, hogy egyenes utam volt a szemináriumba, hiszen érettségi után mentem be a négy fal közé, az Alma Materbe, ahol nevelkedtem, és kvázi, ha úgy nézzük, most is nevelkedek, de viszont most kint tapasztalom meg a Jóistennek a szeretetét, a Jóistennek az irgalmát és minden gyümölcsöt és kegyelmet, amelyet megkapok az életem folyamán. Sok mindent tanultam a szemináriumba. Sok mindent magamba szívtam, remélem, hogy ezt most alkalmazni tudom, és hát minden bizonnyal most is rengeteg mindent fogok majd magamba szívni, és hát kérem a Jóistent, hogy valóban amiket látok, amiket tapasztalok, akár pozitív legyen, vagy akár negatív, akár tanulni tudjak belőle, vagy akár valamitől eltávolít, azt igenis magamba öltsem, vonjam le a konklúziót, és hogy ezáltal is tudjak fejlődni. És hát most ugye itt vagyok Gyöngyösön, január 14-éig, és kérem a kedves testvéreknek az imáját, kérem a kedves testvéreknek a segítségét, hogy nem csak a beilleszkedésben segítsenek engem, bár ez is nagyon fontos, hanem tényleg abban is, hogy rámutassanak arra akár, hogy miben kell fejlődnöm, rámutassanak arra is, hogy még mik azok a hiányosságok, amelyekre talán oda kellene, hogy figyeljek. Kérem a visszajelzéseket, és hát legfőképpen az imákat. Mert az ima háttér a legfontosabb, és ezt éreztem Egerben is, a szemináriumban is, amikor otthon a hívek több mint 150 kilométerre Egertől imádkoztak értem, azért, hogy jól érezzem magamat a szemináriumba, és valóban fejlődni tudjak. A Jóisten kezébe ajánlottak engem. És hát kérem a kedves hallgatókat és a kedves nézőket is, hogy önök is ajánljanak engem a Jóisten kezébe, hogy vele járjak, és hogy az ő arcát látva valóban meglenjen a központ az életemben, és soha el ne térődjek arról az útról, amelyet a Jóisten adott nekem. Köszönöm, hogy meghallgattak, dicsértessék a Jézus Krisztus!